Lámpáját kér. Valamiért fizet folyatot alulra. Most valami 7 megapixeles? Hát, hogy kaptunk ez a... Nem tudom, hány megapixel. Szerintem 4 vagy 5. De nincs. 5 megapixel, de 3 megapixeles üzemmódban használjuk. Az a szellőzője. Hát, hogy gondolom, és Eva fogja vervedni. Szellőzött ki. Csodálatos. Szellőzőt kérek? Csodálatos. Ez mire van? Oda nézd. Hát, állj. Micsoda? Anikám, ne veszel. Műket! Milyen? A műket, a műanyag tányérokat. Hát úgy gondoltam én is, hogy a két nagy fiúnak. Ja, igen. 3 van. Hát 2 ez, de a Marcikának még nem lehet. A műket. Akkor adj oda Olinak. Aha. Majd Marci tenni fogja, Oli lesz. Két gyerek Az is ugye szedek. szedek. Ez a szellőzője, tudod? Ez a te édes, jó? Te édes. Te minden kapsz ide. Most már... Te meg szellőzőt vegyél le, jó? Jó. De arra De aranyos vagy, Ami? Dani. Jaj, de Hát te finom. cuki vagy. Anyuci, érdemes volt földíszíteni. Mondja a figyelmét, hogy te cuki. A szemöldök a legérdekesebb igazad van. A másikat meg te, Dani. Ja. Cuki. Egy gond, hogy de így is milyen szép, hogy le lesz szedve, festékkel így is csináltam. ugyanígy látszik. De Dani, te meg azt jó? Dani, azt megosztoztok, hát ti olyan aranyosak vagytok. Egyedül a barna a kakaóval, a többi az festékkel van, nem?